Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálunk. Nagyon-nagyon régen volt, úgyhogy most úgy gondoltam, hogy nekiállok, és akkor megcsinálom. Kezdjünk is hozzá. Ők az a páros, aki együtt él, mindegy, hogy korábban, később, most ők pillanatnyilag együtt élnek. Ők az a páros, aki között megvan az energia kapocs, a kapcsolódás, de nem élnek napi szinten egymással, úgyhogy és a két személy, a középsők, ők ugyanaz, 1-3-as kapcsolat, hogy 1, 2 és 3, és természetesen lehet felcserélve, tehát ő is lehet nő is, férfi, ő is lehet, és ő is lehet, mindenhol mindenki olyan úgy helyettesítse be magának, ahogyan az neki az ő kapcsolatára ráillik. És akkor lássuk, hogy akik együtt élnek, pillanatnyilag náluk mi a kapcsolat jelenlegi helyzete. A nő részéről kérek 2, hogy mi a kapcsolat jelenlegi helyzete a női fél részéről. És a férfi részéről. Úgy tűnik, hogy a női félnél hát mindenképpen problémák vannak, hogy most csak éppen a testi kapcsolódásuk nem működik rendesen, vagy általában véve az egész kapcsolat nem jó, akkor erre most mindjárt rá is kérdezünk. Tehát mit tudhatunk meg bővebbet a szerencsétlenségről, hogy mi nem működik itt nála. És a betegségre is kérnék szépen. Hát úgy látom, az egész kapcsolat nem működik, nem csak a testi érintkezésnél nagyon van köztük, de a női fél úgy gondolja, hogy ez a kapcsolat a férfi részéről tengernyi problémával jár, és ez őt nagyon is elszomorítja, és hiába a múltban, hiába voltak érzések, az már nem elég ahhoz, hogy ezt a kapcsolatot ő egyáltalán valamilyen szinten is jónak minősítse, mert itt csak ilyen fájdalmas lapok jöttek ki, a múltat leszámítva, tehát a múltban volt érzelem, a múltban volt szépség, de a jelenben az semmi szép lap nincsen. A férfi részéről, ugye, aki a középső személy jelen esetben, ő kitart emellett a kapcsolat mellett, és akkor megkérdezzük, hogy miért. Mi ez a házasság, mi van emögött az ő részéről. És mi a hűség? Ez nagyon érdekes, mert az jött közben, hogy olyan, mintha ő azt érezné belülről, hogy neki az a úgymond isteni küldetése, vagy az a feladata, vagy azt a égi utasítást kapta, hogy ő neki ezt a házasságot, ezt körömszakadtáig védeni kell, még akkor is, hogyha egyébként ő belülről hatalmas ürességet él meg, és akkor is ő neki ki kell ebben tartania. És ezt most határozottan azt érzem, hogy ő ezt így gondolja, hogy neki azért kell, mert hogy ő neki ezt mondták, úgymond föntről. No és akkor arrébb teszem, és megnézzük a másik párnál, hogy mit lehet tudni arról a kapcsolatról, ahol nincsenek együtt napi szinten a felek. 2 kérnék a középső személy részéről. És 2 a női fél részéről.
No most a középső személy olyan, mintha ő vagy a kommunikációt nem tartaná elégségesnek, vagy az, hogy csak így beszélgetnek, az neki nem elég ebből a kapcsolatból. De akkor kérnék szépen a levélre plusz információt, hogy most ez a kettő közül melyik. És a kevés pénzre is kérnék. Olyan, mint hogyha ők nem lennének úgy együtt, mint hogyha ez a kapcsolat, ez tényleg csak energetikailag lenne meg, és valójában fizikai találkozás nem olyan gyakran van, vagy egyáltalán nincs is közöttük, mert a vágyakozás részéről megvan, hogy gyakrabban találkozzanak, úgy, mint ahogy régen, ugyanakkor pedig azt látom, hogy maga a kapcsolat az már olyan, mint hogyha megszakadt volna, vagy legalábbis olyan nagyon-nagyon beteges. A női fél részéről pedig ő a távolságot éli meg, tehát ilyen is van, hogy azt gondolom, hogy ez a kapcsolat ez inkább csak olyan, tényleg csak látói távkapcsolatnak mondanám. Tehát, hogy megvan még az energetika, érzik egymást, de így konkrétan nincs találkozás, és a női fél is ezt éli meg, hogy nagyon nagy a távolság közöttük, de mire vonatkozik itt? És akkor most a pénzre kérnék először. És a katonatisztre is. Igen, és ez az, hogy nagy ez a távolság közöttük, ez a női felet, ez nagyon rosszul érinti, elszomorítja, nem is akar róla beszélni, és hát úgy tűnik, hogy neki azért hiányzik nagyon ez a köztük lévő testi kapcsolódás. Hát nem csak neki, mert ugye itt is láttuk, hogy a férfinál is a gondolataiban nála is itt van, tehát a férfi részéről is ott van, hogy kevesli azt, ami most így van, sokkal inkább a múltbeli megélésüket kívánja vissza, arra vágyna ő is. De hát jelenleg ez most még nem így tűnik, hogy ez így alakul. Na és akkor most megnézzük, hogy gondolnak egymásra a felek, tehát mit gondol egymásról, akik együtt élnek, ott a férfi és a nő, ők mit gondolnak egymásról, és aztán a másikakat megnézzük. Tehát kettőt kérnék a nő részéről, hogy ő mit gondol a középső félről, a középső szeméről, az ő párjáról, a nő, akivel együtt él. Mit gondol? És mit a férfi a vele együtt élő párjáról? Hát a női részről az jött ki, hogy hát a férfi olyan, mintha a szomorúságot hozná a közös otthonba. És miért? Miért érzi ezt a nő? Kérnék szépen rá az a házra, és a szomorúságra is. Hát a be nem tartott ígéretek, most ez jön, hogy a be nem tartott ígéretek meg a megbeszélteknek egyáltalán nem tesz eleget a középső személy, és emiatt gyakoriak a viták, a veszekedések, és ami még lehetséges, legalábbis a női fél úgy gondolja, hogy hiába reménykedik abban, hogy a
a középső személynek a függősége, ami lehet bármi, vagy a hazugságai, azok csökkennek, vagy lehet, hogy pont ezt ígéri meg mindig a középső személy, hogy jó, akkor most már abba hagyom, meg nem csinálom, meg igazat mondok, és akkor ez újra és újra kiderül, hogy nem igaz, mégis másképp alakul, és emiatt van rengeteg feszültség és vita és veszekedés ott abban a házban, ahol ők vannak, vagy lakásban, és a középső személy pedig úgy éli meg, hogy úgy gondol akivel együtt él párjára, hát olyan, mintha ő azt mondaná, most az jött itt, nem tudom másképp mondani, hogy ő a múlt. Tehát nem tudom miért ez jött, de hogy ő a múltjához tartozik a középső személynek, de akkor kérnék szépen itt az özvegyasszonyra, mi ez, hogy múlt? És a tolvajra hát olyan, mintha így a harmadik félnek a bejövetele, illetve az iránta érzett érzései, azok nagyon megváltoztatták mindazt, amit ő korábban érzett ebben a kapcsolatban, és mindaz, amit régen ajándéknak tekintett, az olyan, mintha már egy ilyen megszokássá, egy ilyen együttlétté szelídült, de már abban sem biztos tulajdonképpen így a középső személy, hogy az már kellemes, meg örömteli. Tehát valahogy inkább azt gondolom, hogy közelít a középső személynek is a megélése ehhez, amit itt látunk, hogy a párja is úgy éli meg, hogy nyűg az ő közös életük. Tehát tele van szomorúsággal, fájdalommal, nehézséggel, tehát olyan nagyon-nagyon mindkét részről olyan nagyon nehezen élik meg, függetlenül attól, hogy láttuk az előbb a férfinál, hogy ő tűzön, vizen át kitart emellett a kapcsolat mellett. De és akkor megnézzük, hogy akkor mit szól a másik kapcsolathoz, mit gondol arról a kapcsolat, vagy arról a párjáról, milyen gondolatai vannak vele a kapcsolatban. És a párja mit gondol a középső személyről. Hát a középső személy mondjuk úgy, hogy féltékeny erre a párjára, szerintem fél is, nem csak féltékeny, hanem fél is, hogy ő talál magának valakit, hiszen láttuk az előbb, hogy nem túl gyakori köztük a kommunikáció, a találkozás, és olyan, mintha ettől ő félne, hogy elveszíti. És akkor az özvegyasszonyra kérnék szépen még, hogy mit tudhatunk meg. Hát lehet, hogy amikor beszélnek, vagy a beszélgetésüknek is nagy akadályai vannak, pedig a középső személy nagyon vágyna arra, hogy menjen felé, nagyon vágyna, hogy találkozzanak, és akkor a féltékenységre kérek itt most pluszba információt. Hát, bizony. Attól fél, hogy talál magának valakit, akit megszereti, beleszerelmesedik, mármint a párja, ez a párja, a harmadik fél, és hogy így el fogja veszíteni. Nagyon fél ettől, nagyon-nagyon oda van tőle. És akivel nem él együtt, az a társ, az ő részéről azt látom, hogy a férfival kapcsolatosan sok bosszúsága van, mármint az amiatt, hogy valószínűleg, hogy nem találkoznak,
hogy kevés közöttük ez a nem csak a spontaneitás, hanem általában véve, hogy kevés minden nap találkozás, a beszélgetés, de akkor a bosszúságra kérnék még valami plusz információt, hogy miért van itt. Hát igen, hogy a férfi rengeteget gondolkodik a múlton, de úgy, mint ahogy mondtam az előbb, hogy általánosságban véve kevés itt minden, illetve az is lehet, hogy itt vagy nem mond igazat, vagy itt megint érzek utalást erre, ami itt van, hogy van olyan függősége, amiről tud a harmadik fél, és ő sem örül neki, és olyan, mintha ez is a problémák volnának nála is, és az váratlan örömre kérnek szépen még. Hát reménykedik benne, hogy egyszer csak hopp, megszűnik a távolság közöttük, és egyszer csak ott terem a férfi, tehát hogy a jelenlegi távolságtartás az azért jócskán meg fog változni. Igen. Jó, akkor megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, bár itt ugye már a férfi részéről is kijött az, hogy itt a múlt szerelméhez is visszavágyik. Szóval itt nagyon sokan várnák vissza a múltat, és itt az együtt élő párnál határozottan azt látom, hogy itt már nagyon nagy az elhidegülés. Én azt is megkockáztatnám, hogy itt már nem is nagyon van esély arra, hogy ők a régi emlékeket, mint alapot föl tudnák használni az újraépítésre. De ez csak most így a pillanatnyi látásom, majd mindjárt kiderül, mert az érzések majd nagyon fontosak. Tehát, hogy azt nézzük, hogy most kivel együtt él a középső személy, a társa mit érez a középső személy iránt? Mit érez a társa a középső személy iránt? És a középső személy mit érez a vele együtt élő társa iránt? Érdekes, most itt az jött ki nekem, vagy azt érzékelem, hogy a társ, ő benne van az elkötelezett vágyódás a középső személy iránt, és akkor kérnék erre még pluszba, hogy jól érzékelem-e. És a hűségre is kérek. Hát úgy igaz ez az egész, hogy régen nagyon, nagyon vágyott erre a középső személyre, nagyon élvezte a vele együttlétet, az életet, a közös életüket, de ez olyan, mintha már csak múlt idő lenne. És olyan, hogy sokat gondolkodik azon, hogy az új kezdet mit hozna, és rengeteg félelem van benne. Ugye itt az, mint az előbb mondtam, hogy én ebben az esetben nem látok arra garanciát, hogy itt ha új kezdet lenne, akkor annak lennének stabil alapjai, és ezen ő is nagyon sokat gondolkodik. A középső személy viszont úgy gondolja, hogy a párja az hazudik neki. Miben? És akkor nézzük meg, hogy az özvegyasszonyról mit tudhatok meg. És a hamisságot is kérek. A pénzben, ha valószínűleg közös kasszán vannak, itt becsapja őt a pénzügyekben,
nem mond igazat, elveszi, eltünteti a pénzt. Tehát itt úgy látom, hogy az ő érzéseiben ez dominál, hogy, hogy olyan, mintha meglopná őt akivel együtt él, legalábbis így érzi ez a középső személy. És akkor a másik irányban lássuk, hogy mit érez a középső személy. Oda is 2 kérek. Mit érez a középső személy a harmadik fél felé? Ő az isteni társa, és akkor a harmadik fél mit érez a középső személy iránt? Tehát, mint mondtam, a középső személy azt érzi, hogy az ő isteni társa az, akit neki az égiek küldtek, és az előbb ez már kijött, csak a másik irányba, hogy ott meg ki kell tartania. Hiába ezt a személyt küldték, a másik helyen meg ki kell tartania. Mondjuk nem mond ellent, bármennyire is úgy tűnik, inkább ott a felelősségvállalást kell gyakorolnia, tehát, hogy mondjuk lehet, hogy arra kell várnia, hogy a párjának legyen elege, és ő az, aki stabilan kitartson, mert a párjának az mondjuk az életfeladata, hogy megtanuljon elengedni, megtanulja ne birtokolni ezt a középső szemét. Van ilyen is, például van, akinek annyira nagyon erős ez a hozott tulajdonsága, mondjuk így, hogy ő nem bírja elengedni akkor sem a dolgokat, amikor már nyilvánvaló is, itt azért nyilvánvaló a kölcsönös utálat, még akkor is, hogyha valahol ott a mélyen mégiscsak vannak valami érzésfélék, de nem tudja elengedni. És olyan, mintha ezt valahol tudat alatt a férfi tudná, és meg kell várnia, ameddig a társa beteljesíti a saját elengedési feladatát. Mert hogy itt meg azt érzi ebben a kapcsolatban, hogy itt ez az, amit neki az égiek küldtek, ez a párkapcsolat, és akkor erre kérnék szépen még az állandóságra. És a házasságra is kérek. Igen, és bár nem tudja, hogy hogyan valósulhatna ez meg, mert ez az álom, amit ő ezzel a társal, a harmadik féllel összefüggésben gondol, ábrándozik, vágyik, az szinte megvalósíthatatlannak tűnik, de mégis úgy gondolja, hogy valaminek történnie kell, mert a jelenlegi az nem maradhat. Mert hogyha nem történik, akkor semmi, akkor ez így nagyon nem jó, ez így nagyon üres, de olyan, mintha ő ezen gondolkodna, hogy itt mindenképpen történnie kell valami nagyon nagy dolognak. Na és a harmadik fél, hát ő mondhatnám úgy is, hogy nagy szerencseként éli meg ezt a kapcsolatot, de igazából ezt nem így fordítanám le, hanem inkább úgy gondolom, hogy ez neki nagyon sokat jelent, ez a kapcsolat összességében. Tehát valahogy úgy sokat ad. Például az, hogy amit a beszélgetésükből, vagy ahogyan a középső személy ránéz, vagy amit ilyen önbizalomfejlesztésként ad neki a középső személy, az nagyon sokat jelent ennek a harmadik félnek, és akkor kérnék szépen a pénzre, hogy milyen pluszot jelent itt ez.
és a szerencsére is kérek. És itt ennek a megerősítését érzem én ebből most, hogy ő az önértékelési problémáiban nagyon nagy ajándék, vagy nagyon nagy segítség az, ahogyan a férfi megnyilvánul felé, hogy az ő lelkét, az ő kishitűségét, a magával kapcsolatos aggodalmait, aggályait, azt ez a középső személy, ez valahogy úgy fel tudja hozni. De akkor itt megjegyezném azt, hogy a kapcsolatnak is jót tenne, hogyha ez a harmadik fél nem csak a férfitől várná azt, hogy ő javítsa az önbizalmát, hanem elkezdene úgy valóban dolgozni magán. Nem elégséges az, hogy meghallgatok a videókat, meg megnézek, meg elmegyek mondjuk ilyen webináriumokra, meg olyan tanfolyamokra, ahol nincsen valódi önmunka, mert az, hogy meghallgatom, meg elolvasom, meg megnézem a videókat, az még legfeljebb elkezdi felhozni a dolgokat bennem, felismeréseket esetleg tud produkálni, de ez még nem oldja meg. Ehhez kell az, hogy ezután indul az valódi önmunka, és akkor itt a harmadik félnél is, ha ő ezt valóban akar, nem csak ez, hanem az saját megítélésén akar változtatni, akkor célszerű lenne ilyen módon beleállni ebbe a dolgokba. És amiket így a videóban elmondom, a kérdéseket, vagy ezeket direkt ilyen céllal mondom el, hogyha még nem is jött a kurzusra, akkor is ezeket, amiket így mondok, ezt így lehet magatoknak mondogatni, bocsánatot kérni, megbocsátani, és akkor úgy elengedni, ezeket lehet gyakorolni, és akkor ezzel is nagyon-nagyon sokat tudtok magatokért tenni, mindenféle egyéb nélkül. Na de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat egyik és másik párnál, tehát akkor először, akik együtt élnek, a női részről, hogyan alakul a kapcsolat a következő 1-2 hétben a női fél részéről, és a középső személy részéről. Hát az együtt élő társ részéről úgy látom, hogy ő eltolja magától ezt az egész kapcsolatot, de megtartja, tehát úgy tolja el, hogy azért ő élvezi az előnyeit, de úgy nem akar benne részt venni, és akkor a katonatisztre kérnék szépen, hogy mit jelent itt ez. Olyan, amit mondtam, hogy olyan, hogy így falat húz a párja meg közötte, meg saját maga között. És az állandóságra kérnék még. Mert most az jött itt közben, ahogy raktam, hogy mert ha nem teszi, akkor ő betegszik, ő belebetegszik ebbe az egészbe, és nem bírja tovább. Elképzelhető, és akkor itt visszacsatlakoznék az, amit az előbb mondtam, hogy mint lehetséges életfeladat, hogy neki meg kell tanulnia az elengedést, tehát hogy ne ragaszkodjon például ehhez a kapcsolathoz, akkor sem, hogyha abban a családban még soha nem fordult elő vállás, még sosem fordult elő, hogy valaki feladja, tehát lehet, hogy ilyen nehezítő körülmény is van az életében, vagy abban a közegben, ahol ő él, még sosem fordult elő,
hogy itt bárki elvált volna, és egyébként meg nem is néznék jó szemmel, de ennek ellenére neki valószínűleg ez a feladata, mert itt látom azt, hogy ő ezt borzasztó áron, nagyon nehéz, nagyon nagy áron tartja fent ezt a kapcsolatot. És akkor a középső személy részéről meg azt látjuk, hogy ő arra fókuszál az ígérete, a múltban tett ígéretére. Lehetséges, hogy a párjának tett ígéretet, vagy mint ahogy az előbb kijött, hogy ő ezt kapta, hogy ő minden áron tartson ki, és akkor a levélre kérnék itten plusz információt. És a ajándékra. Mindegy, hogy milyen áron, ezt továbbra is ezt látom, hogy ő mindegy, hogy milyen áron, de ő neki ezt itt ki kell tartania. Ezt erősítik meg itt a kiegészítő lapok is, hogy ő neki ebben a kapcsolatban ki kell tartani. Igen, azt hiszem, hogy itt ő valahol tudat alatt érzi ezt, hogy a társának ez a feladata, és ott nagyon azt érzem a társ részéről is, hogy lehetséges, hogy ha vannak gyerekek, akkor azokkal is meg kell küzdenie, hogy esetleg elmagyarázza nekik, hogy már nem bírja tovább ezt az egészet, hogy teljesen megviseli lelkileg, és ezt mégis föl kell áldozza, de mert a férfi nem akar változtatni rajta, talán pont ezért. És hogyha valaki, aki ezt nézi most ebből a szemszögből, akkor létezik ilyen, már láttam nem is egy ilyet, hogy az a feladata, hogy a pár szüntesse meg, tehát a társnak van ilyen feladata, hogy ő lépjen, és a másik az pedig valahol tudat alatt ezzel segít neki. És például ilyenkor fordul elő az, hogy a középső személy, vagy a társ, mindegy, hogy kicsoda, az nekiáll mondjuk inni, drogozni, tehát mindent csinál, csak hogy taszítsa már magától el, mert valahol ez a tudat alatt ez működik, hogy amit mutattak az előbb is a lapok, hogy ő neki az a feladata, hogy bármi áron kitartson, és ugyanakkor meg igyekszik még nehezebbé tenni a helyzetet, hogy vegye már rá, és hogy a másik fél az pedig értse már meg, hogy neki lépnie kell. Ilyen is van. Láttam ilyet is már, úgyhogy nem lenne egyedi eset. Akkor megnézzük a másik kapcsolat, hogyan alakul a középső személy részéről a következő 1-2 hétben, és a párja részéről, a harmadik személy részéről. Hogyan alakul ez a kapcsolat? Hát a középső személy az kitartó szomorúsággal éli meg a kapcsolatnak a nem működését, vagy a távollevést, a plátói jellegét, akkor inkább így mondom, és akkor a állandóságra kérnék szépen. És a szomorúságra is kérek. Igen, itt megint az van, amit az előbb már láttunk, hogy azért itt fél, hogy az érzések azok megváltoznak a harmadik félben, ameddig ő itt a másik kapcsolattal van elfoglalva, illetve hát valahol az ő saját feladatát is teljesíti, mert ugye ő
akkor, amikor a társának az a feladata, hogy engedje el, neki meg az a feladata, hogy vállalja a felelősséget és tartson ki bármi áron. Tehát amíg ők ezt a karmikus terhet próbálják lezárni, és ez egy nagyon erős karmikus tehernek érzem itt most, rengeteg problémával, nehezítéssel, valószínűleg nem először próbálkoznak már ezzel így elengedni egymást. Ez a biztos, hogy ez a se vele, se nélküled kapcsolat extrán nehezített formája, közben pedig itt mélyen ide köti a szerelem, mélyen ide köti az érzései, és otthon egyedül magában ezt nagyon megszenvedi, mármint úgy értve egyedül, hogy amikor egyedül van, és erre a kapcsolatra fókuszál, akkor ezt nagyon is megszenvedi, és fél, megint megjelent az, hogy fél, hogy mi van, hogyha a harmadik félnek bejön valaki az életébe. A harmadik fél pedig úgy gondolja, vagy úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy még abban, hogy ő reménykedjen, még annak is akadálya van. És akkor erre kérnék szépen a reményre. És az ellenségre. Hát itt ő nehézségként, nehezítő körülményként a középső személyi függőségeit is látja, úgy látja, hogy az is, meg az is nehezítő körülmény ebben a kapcsolatban a harmadik fél szerint, hogy bizonytalan az ő kapcsolódásuk, vagy találkozásuk, a beszélgetésük, és ezt mindenképpen úgy éli meg, hogy nagyon nehéz. Itt végre értünk. Ez egy ilyen viszonylag hosszúra sikerült 3-as kapcsolati kirakás volt. Nagyon remélem, hogy tudtam segíteni, legalábbis abból a szempontból, hogy megérteni a másik felet, megérteni azt, hogy esetleg mit munkálkodnak a háttérben, mert valójában ez a célom ezekkel a kirakással, hogy ne csak azt lássuk, hogy a mindennapi események szintjén mi történik, mert ott mögötte meg nagyon sok minden van, főleg egy ilyen 3-as kapcsolati problémánál, és akkor most nem beszéltem még arról, hogy miért van az, hogy például a harmadik fél ő ilyen kapcsolatba becsatlakozik, nem csak azért, mert hogy itt mi történik, hanem ő miért értékeli le annyira magát, hogy ő csak egy ilyen 3-as kapcsolatba bízik, illetve nem csak a leértékelés van, hanem ő benne miért van az, hogy ő nem akar elköteleződni, mert azért kapcsolódik egy ilyen 3-as harmadiknak egy ilyen meglévő kapcsolathoz, mert ő ott érzi biztonságban magát, ugyanis hogyha ő nem úgy látja a kapcsolatot, akkor ő ebből szépen kihátrál. Tehát tudatalatt nála is ilyen háttér dolgok működnek, amelyek sokszor ősöktől örökölt, vagy előző életből hozott, kinek honnan jöhetnek ilyen karmikus problémák, amiken kellene dolgozni, amiket lehetne feldolgozni, és ez is elősegíteni azt, hogy normális kapcsolódása legyen, és mindez úgy működik benne, hogy ő erről fogalma sincsen. Nagyon-nagyon sokan küzdenek ilyennel, és ezt így első ránézésre nem is hiszi el, amikor például én esetleg mondom valakinek, hogy ilyen van a háttérben, mert látom. Ez nagyon elképzelhetetlen, de hogyha úgy őszintén elkezd utána gondolkodni az ember, hogy az előző kapcsolatai azok hogyan voltak, hogy őt mit élt meg, miért, hogyan tette oda magát, vagy nem tette oda magát, akkor ezek kiderülnek. Úgyhogy aki most így harmadik félként nézi, akkor ezeket érdemes lenne magatokban végig gondolni, hogy mennyire volt az előző kapcsolatotokban ott, hogy ti aztán teljes bedobással ott voltatok, és a másik félnek mindent meg akartatok adni. Nem túlzottan, mert a túlzás az megint azt jelenti,
hogy ott másik jellegű probléma van, tehát nem amikor lerohanjuk a másik felet, hanem olyan normális szinten. Szóval ez most ezekről szólt az én megélésem szerint. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Ha megnéztétek, ha egyéniben szeretnétek, vagy nézzük meg a ti helyzeteteket, akkor a leírásban találjátok a elérhetőségemet. A honlapon is tudtok nézni mindenfélét, amiket úgy kiteszek most majd nem sokára. Hát lehet, hogy mire kikerül ez a videó, addigra például ilyen hozott sérülésekről is teszek ki blogbejegyzést is, már készítem, folyamatban van, csak nem tudom, hogy mikor fog kikerülni. Egy egész sorozatot készítek elő, úgyhogy remélem, hogy az is kint lesz, és meg tudjátok nézni, vagy tudtok róla olvasni, szóval nagyon sok minden történik úgy a háttérben, amiről egy alapban fogalmunk sincsen, hogy azok működtetnek bennünket, vagy úgy rángat az élet. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ha megírjátok a véleményeteket, nagyon hálás vagyok érte, elolvasgatom őket mindig. Ha lájkoltok, feliratkoztok, azért is hálás vagyok, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!